Sziasztok! Lássuk, mire vágyik a szeretett személy, mit lehet tudni róla, hogy mi van vele. Most ilyen nagyon mozgalmas időszakot élünk, mármint energetika szempontból. Olyan nagyon változnak az energiák, és pontosan ilyen érzelmi feldolgozás terén vannak támogató és ösztönző energiák. Lehet, hogy ezt így konkrétan nem érzitek, hogy ez most az energiák hatására történnek veletek dolgok, de bizony azok vannak mindennek a hátterében, és főleg akiknek így a kardinális jegyek elején vannak bolygói, na hát ők aztán rendesen kapnak mindenből minden jót, és van, akinek jól jön, mert van, akinél például az otthonának a szépítgetésében nyilvánulnak meg ezek az energiák. Szóval ezek így működnek, de akkor megnézzük, hogy ennél a szeretett személynél hogyan, mit tudhatunk meg, mi van ő vele most, mi történik vele, lehet-e tudni azt, hogy ő mit gondol, szóval ez a kérdés. Úgyhogy lássuk is. Merre induljam? Hát azt látom, hogy ő tényleg az energiák által van most éppen befolyásolva vagy irányítva. Ennek hatására lehetséges, hogy a munkahelyén problémák vannak, nem is kicsi, hanem borzasztóan nagyok, és egyre inkább érzi úgy magát, hogy minden összedől körülötte, hogy szerencsétlen az egész élet, hogy ez így nem mehet így tovább. Lehet, hogy viták vannak a munkahelyén, vagy akár otthon is lehetnek belőle viták, hogy ő most a munkahelyén nem tud úgy dolgozni, mert ez a szerencsétlenség itt ez elég komolynak tűnik a számomra, de azt is el tudom nektek mondani, mivel úgy kezdődik, hogy a mindent látó szem az első lap, ezért szinte biztos vagyok benne, hogy neki ez egy ilyen karmikus életfeladata, amit most végig kell járni, ezt a kanasszajárást, és azt hiszem, hogy neki ebben nem lesz menekvés, meddig is. Megkérdezzük a lapokat. Katona tisztre kérnék szépen, hogy mit lehet tudni erről a helyzetről. Lehetséges, hogy új munka, új munkahely, új beosztás, de minden olyan bizonytalan és állandóan változik, hirtelen történnek dolgok, amire nincs felkészülve, amit nem tud kiszámolni, és itt nagyon nem az látszik, hogy ő örömtelien élné meg ezt a dolgot, hanem sokkal inkább ezt a negatív tapasztalást érzékelem belőle. A bosszúságra is kérnék szépen. Lehetséges, hogy a múltban ezt nem ehhez volt hozzászokva, hanem ahhoz volt hozzászokva, hogy a múltban elvesztettem az állásom, vagy úgy gondoltam, hogy akkor változtatok, és akkor mindjárt találtam másikat is, de elmúlt ez a szerencse, nincsen már itt ez az életében. És az egyik asztrológusnak a véleményét olvastam, vagyis hát a könyveiben olvastam, hogy az ő véleménye szerint így az 50-es évek környékén fogja magát, és ami eddig könnyű, természetes fényszög volt, amit inkább trigonnak neveznek, az egyszer csak hopp átalakul, és kvadrátként kezd működni, és a kvadrátok elkezdenek egy kicsit könnyebbé válni,
És itt ilyesmi is lehetséges, tehát, hogy amit ő eddig úgy élt meg, hogy könnyen tudott új munkahelyet találni, beilleszkedni egy új állásba, egy új munkakörbe, az most nem megy olyan könnyen, mert hogy ő neki ez a tapasztalás, és mint mondtam, ott az elején látszik, hogy bizony ez neki életfeladat, hogy ezeket megtanulja, és az alkalmazkodást, és milyen érdekes ma járt ez a fejembe. A reziliencia, az, hogy hogyan tudunk rugalmasan hozzáállni a dolgokhoz. És olyan, mintha neki ezt kellene tanulnia. Na, és akkor megnézzük az utazást. Mert úgy látszik, hogy nem csak a munka, hanem a lelki, az érzelmi téren is eléggé változatos, mondjuk így az ő megtapasztalása. Szeretné, hogyha minden olyan jó lenne, érzelmileg is, de ott is azt élheti meg, hogy ott sem úgy működnek a dolgok, ahogyan azt ő elképzeli. Lehetséges, hogy, mint ahogy mondtam, hogy a múltban neki az volt a tapasztalása, hogyha ő kigondolt valamit, akkor az elég jól úgy is alakult. És ha úgy nagyon akart valamit, akkor azt előbb-utóbb meg tudta valósítani. És most itt mind a munka, mind az érzelmek terén, hát nem ezt tapasztalja. Hát ez, ha így van, akkor ez egyértelműen azt jelenti, hogy a múltban, amikor lehetősége lett volna, hogy könnyen megoldjon változásokat, könnyen alkalmazkodjon új helyzetekhez, akkor inkább a régi megszokásokat választotta, és azt szerint élte az életét, és ez most már hegyekbe tornyosult, és a hegyek állnak előtte pillanatnyilag, amelyeket úgy, hát most már meg kell másznia, vagy nagyon hosszú és fáradtságos úton meg kell kerülnie, de egyik sem könnyű, se a megkerülés, se a megmászás, úgyhogy azt hiszem, hogy ő ilyen szituációban van, tehát úgy teljes káosz körülötte minden szinten. No, és akkor megnézzük, hogy jössz te ebbe a képbe. Mert látszik, hogy itt megjelentek az érzelmek, de hogy a te vonatkozásodban jelentek-e meg az érzelmek, vagy valahol máshol. Úgyhogy az a kérdés, hogy ez a szeretett személy a néző iránt, vagy a nézővel kapcsolatosan mit gondol, milyen gondolatai vannak ennek a személynek a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan. Hát láthatóan otthoni problémák miatt ő nem nagyon tud most hozzád közeledni, vagy legalábbis úgy éli meg, hogy a kettőtök kapcsolata az most nagyon-nagyon problémás. Megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt ez a bosszúság, miért veszekszik itt, és ki veszekszik. Hát nem is kicsit veszekszik. Ki veszekszik itt? Jaj, ez a szegény ember, itt már éreztem már korábban is, hogy ő saját magával küzd itten, próbálja legyűrni a vágyait, és kitartani stabilan egy számára értékesnek hitt dolog mellett, és a vágyait ezért legyűri, hátrahagyja, egy olyan valakire néz, egy olyan valakire van tekintettel, aki számára fontos, de nem látszik, hogy az iránt mély érzései volnának.
valamiért fontos a számára, de nem azért, mert ő lenne számára a number one, tehát a nagyon nagy ő. És akkor megnézzük, hogy mi ez a veszteség itt. Azt gondolja, hogy veled kapcsolatosan, hogy ő neki veszteség lenne, hogyha ő mindezt elengedné, ezt a fontos személyt, ezt az ő eddigi hozzáállását, nagy veszteség érné őt mindenféle szinten, lelkileg, anyagilag, mindenféle szinten. Ez az ő gondolata. Én azt hiszem, nagyon sokszor fordul elő, hogy azt hisszük, hogy valakit szeretünk. Egészen addig hisszük azt, amíg meg nem tapasztaljuk egy másfajta szeretetet. Én nem azt mondom, hogy az igazit, az egy másfajta szeretet. Nagyon sok típusú szeretet van, és rá kell döbbenni, hogy sokszor, hogy főleg akinek több kapcsolata volt, azok talán jobban értik azt, hogy amikor az ember több kapcsolatban van, akkor nem mindenkit egyformán szeretünk. Van, akit pedig úgy érezzük, hogy szeretjük, tehát hogy tényleg ott akkor tudjuk őt szeretni, de a szeretet intenzitása, a szeretet bennünk, hogy milyen változásokat indít el, az nem ugyanaz. És olyan nekem ez most, már az előbb is ezt éreztem itt ennél az ő személyénél, hogy neki nagyon fontos ez a személy. Viszont azt is érzi, hogy szereti azt az embert, de valójában milyen szeretettel szereti. Itt ez a nem mindegy, mert látom, hogy ő a tiszta szeretet erejével szeretne egy új kezdetet indítani, de hát az nyilvánvaló, hogy az szomorúságot és fájdalmat eredményezne, és valamiféle veszteséget is, és nem biztos, hogy eljutott már idáig, hogy felmérje, hogy az a szeretet, az nem egyenlő ezzel, amit ez iránt érez. Tehát ez a remény által jelölt érzelem, az nem ugyanolyan, mint ez, amit itt látunk. Az ellenségre kérnék szépen, arról mit tudhatunk meg még. Hát itt sok mindent, tehát mérlegel, sok mindenen elgondolkodik. Te juttatod szerintem eszébe, vagy mindaz, amit hozzád kapcsol, az juttatja neki eszébe ezeket a gondolatokat, ezeket a nehézségeket, amit ő szinte legyőzhetetlennek, lebírhatatlannak érez, és nem bír keresztül menni rajta, mert ígéretet tett, mert ő úgy gondolja, hogy annak úgy kell lenni, és fél attól, hogy mi történik, ha azt nem tartja be ezt az ígéretet, és ilyeneken aggódik. Ugyanakkor, ha visszatérek ott az előbbire, azt, hogy érzésekben különböző érzések vannak, akkor nagyon gyakran ilyenkor rá szoktunk döbbenni arra, hogy aki az egyik fél, akivel kapcsolatosan azt hittük, hogy őt szeretjük tényleg, akkor kiderül, hogy egy idő után, hogy hát az egy olyan, mintha a testvérünket szeretnénk, hogy ragaszkodunk hozzá, meg úgy jó a közelében lenni, de az csak egy ilyen testvéries szeretet. És van a másik. És van a másik szeretet, amit amikor megtapasztaljuk, akkor rájövünk, hogy az előző az csak egy testvéri szeretet volt. És az előbb az jött ki, hogy
ő nagyon nehéz helyzetben van, mind a munkahely és mind a lelki megélés szempontjából, és ez általában akkor szokott így alakulni, mint ahogy az a legelején elmondtam, hogyha figyelmen kívül hagytuk már korábban is azokat a jelzéseket, amik érkeztek az égiektől, hogy barátom, itt változtatni kell, nem jó úton vagy, nem ez van számodra megírva. És ha ezt így nem akarjuk tudomásul venni, mert túlságosan dominál az életünkben a megszokás, az elvárások, a barátok, a család elvárásai, az én elvárásom, hogy nekem milyen anyagi körülmények között kell élnem, vagy milyen státusz kell mutatnom a világ felé, meg hogy én ki vagyok a világ felé, hogyha ezt így élem meg, akkor jön ez, hogy akkor elkezdenek püfölni az égiek. Mondom én, aki ezen keresztül ment, tehát hogy ne gondolja senki, hogy én ezt nem tudom, hogy milyen az, de hogy nem simán eddig, és akkor egyszer eljött az ember oda, amikor már nagyon sokat kapott a föntiektől, hogy már nincs mit szégyelni, mert hogy ez lényegtelen. Sokkal nagyobb dolgok vannak a mindenségben, ami fontosabb, mint ez a mi kis földi életünk. És hogy itt most mit csinálunk, vagy mit sem, az olyan lényegtelen. És én erre próbálom, vagy ezt próbálom elmondani, hogy amit közben megtapasztaltam és megtudtam így az én kanasszajárásom során, akkor ezeket, hát ha néhány embernek nem kell azt végigjárni, ha előbb meghallja, mint én például. De ez a személy is itt tart, hogy ő sem hall. Lehet, hogy ő neki nem mondja senki, de lehet, hogy ő is olyanban szerencsés helyzetben van, még nagyon sokan, hogy hallja a belső hangot, és mégis ellene cselekszik. Mégis úgy gondolja, hogy emberi ésszel, hogy de hát azt nem lehet megtenni, mert hogy akkor mit szólnak? Hát azt, amit akarnak konkrétan, mert akkor majd mit szólnak, amikor például történik egy baleset, és ki kell lépnie, mert bizony ez a következő lépés. Tehát, hogyha nem hallgatunk az égi felszólításokra, ezekre a nehezítésekre, csavarásokra, és úgy ítélik meg föntről, hogy már teljesen lehetetlen ezt az embert jobb belátásra bírni, akkor történik egy hirtelen infarktus, egy rákbetegség, egy baleset, és akkor ki lesz emelve, és lehet, hogy ez most hihetetlennek hangzik, de ettől még így igaz. És egy csomó minden úgy igaz, amiről nem is tudunk, pedig hát az van a háttérben. Szóval ez a szeretett személynek te adod ezeket a mély gondolatokat, és azt hiszem, hogy ezzel te valójában hozzásegíted őt a valódi látáshoz. Tehát hatalmas szereped van az ő életében, hogy ő elkezdje látni, amit nem akar látni. Elkezdjen szembesülni azzal, amivel nem akar szembesülni. Na de nézzük meg, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak. Hát ha ebből még jobban megtudjuk az, hogy mi van itt a háttérben, mit érez a szeretett személy a néző iránt, mérhetetlen vágyakat, azt érzékelem, amit ugye az előbb is ott volt rögtön utána a hamisság, hogy nem úgy működik. Bizony. Mert hogy a múltban az volt így, meg volt úgy, és akkor most azon változtatunk, szóval ez a személy, lássuk a hamisságra milyen ki. Nem akarja tudomásul venni, mert itt még mindig az ő elgondolásai
Igen, perlekedik az égiekkel, mert akkor ő veszteséget élne meg, a státuszát elveszíteni, mit szólnának mások, a mások szemében ő hát hova tűnne, tehát hogy így senki nem lenne ahhoz képest, gondolja ő pillanatnyilag, aki volt. Vagy szóval, hogy úgy olyan dolgokat tart fontosnak, ami nem, és az utazásra kérek még. Nagyon-nagyon fontos vagy az életében, az mindenképpen látszik, de az is látszik, hogy ő csökönyös, nagyon földhöz ragad, nagyon ragaszkodik olyan dologhoz, ami csak az ő képzeletében van, és ezért bármit beáldoz téged és az érzéseit, mindent, saját magát is beáldozza, és a halálra kérnék szépen. Ugye? Hát mondom. Hát tudja, hogy ez mennyire bánt téged, tudja, hogy mit szeretnél, hát mennyire vársz arra, hogy ő lépjen, de nem. Mert ott van az a hűség akadályként, amit ő a régi, vagyis hát ahhoz az általa elképzelt énjéhez kapcsolja, ami valójában nincsen, tehát amin változtatnia kellene. De egyszerűen úgy látom, hogy ő nagyon-nagyon-nagyon ragaszkodik látszat dolgokhoz. Mondok erre egy példát. Tehát akkor, amikor van egy személy, és mondjuk van egy apa, és ő hát elég gyakran jár a kocsmába, mondjuk így, és vannak gyerekei, és azért nem válik el, mert hát akkor mi lenne a gyerekekkel, hogyha ő elválna? Na most én ezt itt felteszem költői kérdésként, vajon annak a gyereknek mennyire jó az, hogy az apa a kocsmában tölti az idejét? Mennyire segít az a gyerek lelki fejlődésében, hogy ott tölti? Tehát itt most ez nem biztos, hogy erről van itt szó, csak ilyen jellegű megkötések is vannak az életünkben, és például én, amikor gyerekként ezt éltem meg, én azt mondtam, hogy válni, de hát mindenki más ellen, tehát nem így gondolta, valamint a felnőttek, úgy gondolom, mert hogy ők ehhez a státuszhoz, meg a látszathoz ragaszkodtak. Én gyerekként már ottan 6-7-8 éves koromban is azt mondtam, hogy ezt én nem. De ilyen jellegűre gondolok itt, amikor azt mondom, hogy ilyen megkövesedett nézőpontot képvisel, és nem akar változtatni, és beáldozza az érzéseit, azt, hogy te emiatt fájdalmat érsz meg, beáldozza, mert ő úgy hiszi, hogy ez felülírja az ő hűség, az ő elkötelezettsége, az felülír minden mást. Na és akkor az előbb mondtam a rezilienciát, tehát hogy ez az alkalmazkodó készség, alkalmazkodás, ez nagyon fontos az életben. A mai világban naponta változnak meg dolgok, ezek a nézeteknek is, hát nem naponta kell változni, de ami 30 évvel ezelőtt még jó volt, vagy amikor én gyerek voltam, sokkal régebben, mint 30 év, akkor teljesen más volt a hozzáállásunk. És mégis én is akkor is azt gondoltam, hogy ettől az élettől minden jobb, mint hogy ezt éljük meg. És ma meg a változó világban, tehát muszáj ezt elfogadni, hogy hát lehet, hogy a haverok és a ismerősök előtt már nem leszek olyan jó fej, de majd akkor keresek másokat, vagy jönnek mások az életembe, és ezt ő nem tudja. Már úgy értem, hogy nem tudja megtenni, mert neki ezt kellene tanulnia, úgy látszik. Úgyhogy hát szomorú, hogy hiába is ott van benne a mély érzések,
ő neki még kell néhány pofon az égiektől, hogy változtasson. Na de megnézzük, hogy fog-e változtatni, úgyhogy a következő kérdésünk az, hogy mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző? Változik-e valami? Hát, nem tudom. Tehát, hogy így olyan, mint hogyha itt most egy mérleget tettem volna ki, egyik serpenyőjén a régi szokásai, a régi kapcsolódása, a régi hitrendszere, a másik oldalt ott vagy te, az érzelmek, és billeg, és nem tudja, mint egy mérleg serpenyője, állandóan billeg. Hát ez alapján mondjuk én nagyon sok mindent nem várnék, de azért megkérdezzük, hogy most mit jelent itt az örvendezés. Jaj, még mindig ott fog tartani a következő időszakban is, hogy nem tudom mi legyen. Mert ott van az a személy, az a hitrendszer, az a harmadik tényező, mindegy, hogy kinek nevezem, az olyan lehet a számára, ami, mint az ember az édesanyjával. Tehát, hogy az édesanyám az szent és sérthetetlen, és azt lehet, hogy itt is arról van szó. Tehát, hogy azt úgy nem akarom elengedni. Főleg akkor, hogyha egy anya úgy neveli fel a gyermekét, hogy ezt az oldalát kidomborítja, és nem úgy egészségesen, hogy x idő után neked le kell válni rólam. Tehát, hogy meg kell tanítani a gyereket, hogy mit tudom én, 10-12 éves korban el kell kezdeni leválni a gyereknek, és akkor önállósodni, és akkor is, hogyha ez nem kellemes. Na most olyan ezt a fajta ragaszkodást érzem itt, mint amikor az anya rosszul neveli, és inkább ez a gyerek, példaként mondok egy olyan férfit, akit az anyja így magához láncol, és inkább hagyja, hogy elmenjen a családja, tönkre menjen a párkapcsolata, a felesége a gyerekekkel, de ő ragaszkodik az anyjához. Tehát ilyenfajta értelmetlen ragaszkodást érzékelek itt is, és csak azt nézi itt a hűséggel, hogy neki ki kell tartania, mert ő neki ki kell tartania, és nem gondolkodik. És akkor itt, ha ilyen van egy életben, vagy valamivel kapcsolatosan esetleg bennetek is, akkor azt mindenképpen fontos tudni, hogy emögött ilyenfajta belső sérülés van, belső gyermeki sérülés, amit elmondtam. Tehát, hogy valaki valamikor gyermekkorban ezt a mintát rögzítette belétek, és ez működik tudat alatt, és nem tudtok addig változtatni az életeteken, ameddig ezzel szemben nem néztek. Amíg meg nem értitek, hogy így működtek, és akkor ezen lehet változtatni. És ez most annak szól, aki magában felismer valami ilyen fajta működést, de például amikor valaki egy narcisztikussal él együtt, és tudja, hogy el kellene menni, de nincs hozzá ereje, ott is hasonló minták működnek, és ott is van megoldás erre, csak hogy azt nem, egyedül nem lehet csinálni. Itt is jó lenne, hogyha segítene neki, de akkor megnézzük, hogy veled kapcsolatban, mármint a szerelmes nőre mi jön ki. Jaj, Istenem, hát annyira reménykedtem, hogy azért talán lesz itt találkozás, mert hogy kijött a ház, és az utazás, és az azt jelenti, hogy akkor ilyen cselekvő, végre valami fizikai síkon is beindul, és nem.
Tehát inkább választja azt, hogy hát lehet, hogy telefonáltok, lehet, hogy rád ír, lehet, hogy valami ilyesmi történik, de annak nem fogsz örülni. Hát úgy tűnik. Édesem, ez az ember. Na, még a szerelemre rákérdezek, hogy akkor ez hogyan alakul. Hát lenyúlja magában, hát hogyan megpróbálja ezt az egészet negligálni, semmisnek tekinteni, annak ellenére, hogy fél, hogy mégis elveszik minden, tele van félelemmel, hogy elvesz téged, tele van félelemmel, hogy elveszíti a szerelmeteket, és nem képes, mert nagyon mély neki ez nagyon-nagyon mély az a seb, amin keresztül kellene mennie. Az egyetlen segítség ilyen esetben, hogyha a kegyelmet kéri az égiektől, a segítséget, de nem megmondva, hogy én mit kérek segítségül, csak annyit kérek, hogy kegyelmet. Hogy kegyelmezz, Uram, és segíts nekem, és nem mondom meg, hogy miben kérem a segítséget, mert ő tudja jobban, mint én, vagy te, vagy bárki más. Nagyon azt érzem, hogy ez a személy, aki itt kijött most, ő egy nagyon mély válságban van, egy nagyon erős fájdalmat él meg, amiatt is, mert itt van ez a mély szerelem, és menne, és csinálná, és nem meri, mert ott van benne a másik oldalt az a nehézség, amit le kellene gyűrnie, de nincs meg hozzá benne az erő. Meg hát mondjuk, ha ő mérleg jellegű, ahogy itt is kijött, ugye áll a mérlegelés, egy mérleg típusú, az állandóan, az nem bírja eldönteni, hogy most mi legyen, mert őt kényszeríteni kell, és itt ezért mondom, hogyha csak annyit tenne, hogy kegyelmezz, Uram, és segíts rajtam, csak ennyit kellene imádságban mondania. Hogyha valaki ilyen helyzetben van, akkor azért mondom el. De ha te vagy az, aki várod, hogy jöjjön, akkor csak ennyit, hogy segíts rajta. És nem így bejön, ne mondd meg, hogy miben segítsenek, hogy jöjjön, hogy könnyebb legyen neki. Nem. Csak ennyi. És nem kell több. Mert minden több szó az olyan, mint hogyha egy bilincset raknál az égiek csuklójára, és nem tudnának szabadon mozogni. Viszont azzal, hogyha kérsz, és rábízod, hogy ő onnan föntről mit lát, hogyan tudna segíteni, lehet, hogy 6 lépéssel arrébb lévő bábút, mármint embert indít el, hogy majd holnap után tud segíteni ennek az embernek. Ezért mondom mindig azt, hogy nem kell megmondani, hogy mit kérek. Csak azt, hogy kegyelmezzen az ég. És hogy segítsen, pont. Az ő legjobb belátása szerint. Hát, köszönöm, hogy itt voltatok, és nagyon remélem, hogy legalább az a beszélgetés az örömteli lesz számotokra, hogyha már meg lesz, hogy ez a beszélgetés azért adjon nektek vigaszt és örömöt, és mondtam, hogy ha imádkozni, ha segíteni szeretnétek, így imádkozzatok. Nem a varázsló énesféle imádsága, hogy csináljuk meg ezt, meg azt, meg azt. Ja, ma az jutott eszembe egyébként ezzel kapcsolatosan, hogy olyan, mint amikor ha ilyen imádkozásunk van, találkoztam már ilyennel, hogy ugye kérnek és imádkoznak az emberek, és akkor amikor megkapják, akkor nem tudnak vele mit kezdeni. Ez pont olyan, mint amikor lottó 5-ös nyernek az emberek, nagyon-nagyon örülnek, és akkor 1-2 év múlva már nincsen a pénzből semmi, mert valójában nem tudnak vele mit kezdeni. Ugyanígy van az imákkal is, hogyha megkapjuk, akkor lesokkol bennünket, és nem tudunk vele mit kezdeni, mert valójában nem is arra lett volna szükségünk, de hát azt kértük.
ezért javaslom azt, hogy nem mondjuk meg, hogy mit jön. Az jön számunkra, amire szükségünk van. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, ha megírjátok a kommentben a véleményeteket, a lájkot és a feliratkozást. Ezzel tudjátok segíteni a csatornát, hogy én is minél több ilyen videót tudjak csinálni nektek, és minél több emberhez el tudjon jutni, hát ha valakinek pont ezt kell, és pont így hallania. Ha személyes kérnétek, azt is lehetséges, vagy ezekről, illetve akár ikellányról, lelkitársról, vagy bármilyen más dolgokról beszéljünk, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget és minden mást is. És amíg nem találkozunk, addig is köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!